Megvan a izé? Milyen film? Miért jó? Nem, mert Menjünk Memóriába. Úgy nézik. Látok, ez most egy alagút. Igen, vaksötét van. Igen. Csak az előttünk lévő lámpákat látjuk. Igen. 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 Így van. Megyünk Móriába. Mindig ötegek. Hey ho. Fussatok bolondok. Itt nem jöhetsz át. Hey ho. Mondjatok valamit a kamerába, srácok. Larry. Köszi, Benó. Na ne offold. Nem a hosszú. Nem tudjuk szeretni ennyit. De maradj már kusba, bazd meg. Kiutat akarom látni, amikor fény van. De bazd meg, ez egy össze. Fogd be a pofádat! Nem szállok bazd meg, és nem lesz jó vége. Tényleg bazd meg, aki verekedik, azt kiveszem. Nem nyugodtunk. Itt bazd meg, itt veled, hogy egy ilyen lukba, és itt van. Gollal már. Most jön a kiút. Tényleg, kitesszük itt az ábelt, és visszafele, amikor jövünk, már gollam lesz. Nehogy már nincs kiút, bazd meg. Ez most refi? Ha? Na ott a kiút. Ott a kiút. Látom a fényt, az erős fényt. Nyomjad meg neki!